Rendben, Darkness mester. Indulok az Istenkártyák őrzőjéhez. Nem engedjék ki szemétnek. Ha Alexander elbukik, ér fel a kapuőrző a szentes nyilván. Pénzé! Azt hittem valami erős párbajozót küldenek ellenem. Blackluster Soldier! Üsse Alexander! Én viszont itt maradok az árnyvilágban. A kapuőr vagyok. És mi lenne az? Le kell győznöd mindhárom Sacred Beast-et. Gyere, háború! Tényleg lehoztad mind a hármat. Micsoda? A Neo! Végső hósárkány! Mi? Azt nem lehet. Küld le Úriát és fejezd be a párbajt! Dragon Master Knight! Üsd ki Darkness! A saját világodban győztünk le. Remélem tisztában vagy a következményekkel. Legyőztük. Mi történik az árnyvilággal? Szerintem összeomlik. Meneküljünk! Ennyi volt? Ha, ez az! Obis, mi a baj? Obis, mi a baj? Azt hiszem, van egy kis gond, Geri. Én régebben árnypárbajozó voltam, csak átálltam Tamásékhoz. Micsoda? Most te is el fogsz porladni, mint a többi árnypárbajozó? Nagyon úgy néz ki. Figyelj, meg kell mondanod Tamásnak, hogy... Obis! Szólnom kell valakinek. Ne most! Hát ez marha jó. Már csak azt hiányzott, hogy visszakerüljek az árnyékvilágba. Hát az meg mi? Ez a bakriba! Ér valamit! Ébredj, Obis! Mindjárt ott vagyunk a kapunál. Mit művelsz, rohadék? Nem hagyom, hogy az uralmad alá hagyd a világunkat. És mégis mit tennél? A testedet én állítom, a lelkért pedig ide van bezárva. Vissza fogom venni az irányítást a testem felett. Egy árnyorral beszél. Tud a helyet halandó. Obis. Hát te sem porlattál el az árnyjátékosokkal együtt? Alexander, hát te mit keresel itt? Kikaptam Bézétől, és az árnyvilágba ragadtam. Ezért nem porhattam el a többi árnyjátékossal együtt. Rendben. De én most azt szeretném tőled kérni, hogy engedj át. Vissza szeretnék jutni. Állj! Álljunk csak meg. Te nem is Obis vagy. Valami sokkal sötétebb energiát érzek belőled. Szóval lebuktam. A nevem Armetil, Darkness fivére. Engedj át, szolgál! Darkness halott. És az árnyjátékosok is elporhattak. Én nem szolgállak titeket. És mégis mit tervezel? Hogy szeretnél megállítani? Hogy helyrehozom a bűneimet, én vagyok ennek a kapunak az őre, mely a való világot és az árnyvilágot köti össze. Úgyhogy nem engedek át senkit.
főleg téged Armitől. Harc nélkül meg se próbáld. Mégis mit tehetnél ellenem? Én irányítom Óbis testét a 3 Sacred Beast erejével! Nálam meg itt van Darkness paklia. Én magamra voksolok. Rendben, úgyis le kellett tesztelnem a felturbózott paklimat a 3 Sacred Beast erejével. Te méltó ellenfél leszel. Itt nem jut ki démon! Akkor párbaj! Na nézzük akkor, mit tudsz. Kezdjél! Én kezdek! Kijátszom a Terraformingot, amivel kikeresem a pakliból a Fallen Paradise-t a kezembe, és amit ki is játszom! Amíg ez a mezőlap a pályán van, addig nem targetelheted és nem pusztíthatod el a Sacred Beast-eket lapeffektekkel. Megnézem a kezemből Dark Beckoning Beast-et, akinek a képességével kikeresek a pakliból egy Dark Summoning Beast-et. Utána a Beckoning Beast-et feláldozom, és megnézem a kezemből a Summoning Beast-et, majd az ő képességét is aktiválom. Feláldozom a pályáról, hogy megidézzem a pakliból Raviel védelmi állásban! Leírtál egy szentbestiát. Nem rossz? Mivel van egy Sacred Beast lap a pályámon, a pályalap képességével húzhatok 2 lapot. Azután befordítok 3 lapot. Utána aktiválom a temetőben lévő Summoning Beast képességét, kivonom őt, és a kezembe vettem Fúriát. Lejössz. Na most megmutatom neked, hogyan kell játszani. Megidézem, Battery Man's. Mivel normál idéztél, Raviel is készít egy token. A képességével temetőbe dobom Dragonról. Kidobom a temetőbe Dragonról. A képességével visszajön a temetőből Dragonról. És a Battery Man-em lehoz egy token. Nehogy azt hidd, hogy ez a pakli csak Darkness. Az én lapján is benne van. Felhasználom a Dragonrolt és a tokent. És mint idézel, Nightmare Phoenix. Phoenix képességével kidobom Dragon Darkot a temetőbe. És így a Settled varázs csapdalapot megsemmisül. Ez a Guardian of the Golden Lance volt. A feláldozott Dragonról hív a pakliból egy Dragon Dark. Még szerencse, hogy Darkness lemásolta Lehel lapjait. Mert így meg tudom idézni 3-ször feláldozásával. Forestford Dragon! De a Dragon Dark lement a temetőbe. Így a kezembe kapok egy Thunder Dragon Dark Fusion-t. Kivonom a temetőmből Batteryt és Dragon Ball-t. És megidézem Dragon-t. Aktiválom Dragon Fusion-t. És a kivont Dragon lapjaimat visszakeverem a pakliba. És így megidézem Thunder Dragon Colossus-t. Kidobom a temetőbe Thunder Dragon Matrixot. És 500-zal növekszik Titán támadása. Aktiválom a Titán képességet. És megsemmisül a Settled. Ez a lapon pedig a Conquestator of Golden Land volt. Duónak pedig 300-zal nő a támadás. Akkor ideje elpusztítani a szentbestiákat. Forestford, támad meg Raviel! Forestford lefelezi Raviel támadását, és hozzáadja a sajátját. Állj! Aktiválom a csapdámat. Spiritual Sword of Revealing Light. Majd fizetek is neki 1000 élet. Hogy megvédjem Raviel. Nem. Titán és Duo még támadhat! Támadjatok! Állj! Fizetek 1000 életpontot és megfogom a támadást. Az jó. Te jössz. A köröd végén kivonom a 2 csapdámat a temetőből, hogy leszeteljek a pakliból 2 Eldritch Seer csapdát. Én jövök! Eldobom a kezemből a Golden Lordot és az Eldritch Seer of White Fate nevű varázslapomat. Mivel kézből aktiváltál lapot, ezért Duo kap 300 támadást. Hogy elpusztítsam a pályán levő Eldritch Seer of Black Fate nevű csapdalapomat, és így Eldritch visszajön a temetőből. És így a támadópontja 3500-as lesz. Továbbá kivonom a temetőből White Fate-et és a Black Awakening-et, és ezáltal szetelhetek a pakliból 2 csapdalapot! Továbbá van még egy csapdalapom, amit az előző körben fordítottam le, és amit aktiválok! A csapdalap pedig a Red Splatter
aminek a képességével hívhatok a paklimból még egy Golden Lordot! Ideje húznom. Mivel van egy szentbestia a térfelemen, a Fallen Paradise miatt húzhatok 2 lapot! Akkor folytassuk. Feláldozom a Raviel tokenemet, hogy megnézzek a kezemből egy Dark Summoning Beast-et! Majd pedig használom a képességét. Elküldöm őt a temetőbe, hogy hívjak egy szentbestiát. De viszont, mivel Golden Lordot idéztem, ezáltal csak elpusztul! De nem is az idézését csináltam. Aktiválom a képességét, kivonom a temetőből, így a pakliból kereshetek a kezembe egy Hamont! Ideje, hogy én is támadjak. Raviel üstletitált! Golden Lord üstlet Dragon Duo! Majd pedig támadj direktbe! Na, hogy tetszett? Te jössz! Én. Kidobom a kezemből Dragonról. És keresek egy túl. Kivonom a temetőmből Fusion. És keresek a kezembe egy hókot. Kidobom a temetőmből hókot. Megidézem Darkot. Majd feláldozom Darkot. És megidézem. Ne feledd! Mivel normál idéztél, Raviel is idéz egy tokent! Feláldozott Dark miatt kapok egy Fusion a kezem. Kivonok egy Light és egy Dark szörnyet. És megidézem Thunder Dragon Duo. Aktiválom a Fusion. Majd visszakevered a lapokat a pakliba. És megidézem egy Thunder Dragon Titán. Állj! Aktiválom a Hawker of the Golden Lord nevű csapdalapomat, és megidézem a pályára! Utálom azt a csapdalapodat. De megpróbálok még egyszer támadni. Titán támadás! Állj! 1000 életpontért megfogom a támadást! Duo! Támadás! Állj! Újabb 1000 életpontot fizetek! Ro! Támadás! Most már kezdesz idegesíteni. Ideje befejezni. Aktiválom a Fallen Paradise-t, ami miatt húzok 2 lapot. Ideje megidézni Summoning Beast-et. Megidézem Summoning Beast-et. Majd pedig felhasználom az egyik Golden Lorddal Link materiálként, és megidézem Predaclon Verte Anacondát. Aktiválom az Anaconda képességét. 2000 pontért a pakliból használhatok egy fúziólapot. Használom is a Dimenzió Fúzió Distraction, ami azt jelenti, hogy összeolvasztom a pályán lévő Raviel, a kezemben lévő Hamont és Fúriát. Az igazi alapot! És ne feled, az 2 körben a támadáson 10 000! Ez lehetetlen. Ez a pakli. Egyszerűen túl erős. Még Darkness paklia se győzte le. És te voltál a kapuőr? Nem baj. Köszönöm ezt a teszt párbajt. Legalább tudom, hogy hol kell még erősítenem a paklimon. Mégis mit tervezel? Miért akarsz átmenni a való világba? Hiszen már nincsenek árnyjátékosok. Darkness gyenge volt, pont úgy, ahogy a terve is. Én le fogom igázni a világotokat. Csak figyelj! Bence és Tamás, ők akkor is megállítanak. Valóban? Majd meglátjuk. Bence! Remélem nem megint párbajozni akarsz. Nem, csak valami zavar. Micsoda? Amióta legyőztük Darkness-t és kijutottunk, te beszéltél Robissal?
Most, hogy mondod, nem. Én sem beszéltem vele. De BZ intézte a kinti támadást, gondolom, ő kommunikált vele. Csak azért kérdezem, mert emlékszel? Obis árnyjátékos volt. Obelisk őrzője. Mi van, hogyha... De hiszen már milyen régen átállt a mi oldalunkra. Szerintem ő már nem számít árnyjátékosnak, biztos, hogy nem porladt el. Nem tudom, nem veszi fel a telefont. Felhívom BZ-t. De várj! Miközben felhívott, szerintem induljunk is el, Magyis én is beszélni akartam BZ-vel. Rendben. Ez most mit jelentsen? Az ágyjáró be lehet zárva, azonosítsd magad! Óbis vagyok, Tamásék barátja. De az ányvilágból jöttél, nem elpusztult? Legyőztem oda át az összes árnyjátékost. Engedj tovább! Álljon meg! Tudtam, 7-es kód, ismétlem 7-es kód, ányjátékos lépett át a kapun, értesítsék BZ kapitányt! Rohadék! Szóval már van műszeretek az árnyenergia méréséhez. Nem fogsz messze jutni, itt és most megállítalak! Próbálkozni lehet. Én vagyok BZ egyik legjobb katonája, ismerem az összes idézési formát. Rendben. VR duel. Akkor VR duel! Párbaj! Párbaj. Akkor kezdte! Hát jó. Kijátszok egy Seven Spirit Gate Unleashed varázslapot, és a kezembe veszek egy Beckoning Beast-et! Megnézem Beckoning Beast-et, akinek a képességével a pakliból a kezembe vettek egy Summoning Beast-et. Majd beáldozom Beckoning Beast-et, és megidézem a pályára a Summoning Beast-et. Majd jöjjön az egyik nagy lényem. Őt is beáldozom, és megidézem Raviert! Majd kivonom a temetőből Summoning Beast-et, hogy a kezembe vehessen Hammond. Használom a Spirit Gate képességét, és megidézek a kezemből egy Chaos Summoning Beast-et. Majd beáldozom, és megidézhetek egy Hammond védelmi állásba. Rögtön 200 bestiát lehívtál. Majd pedig használom a temetőben lévő Chaos Summoning Beast képességét. Eltávolítom, és a pakliból a kezembe vetek egy Fallen Paradise mezővarázslapot. Utána ki is játszom a Fallen Paradise nevű mezővarázslapomat, aminek a képességével már is húzok 2 lapot. Szetelni fogok 2 varázscsapdalapot. Rendben, mutasd meg, mit tudsz. Te jössz! Rendben, akkor én jövök. Akkor kijátszom a Dark Contractoknak 2 varázslapot. Állj! A varázslapodra chainelem az Antispell Fragrance csapdalapomat. Vagyis minden varázslapot kijátszás előtt egy körig lefordítva kell tartani a mezőn. Akkor keresek a kezembe egy DD Necro Slime-ot. Akkor megidézem a kezemből a DD Savant Kevlert. Állj! Mivel normál idéztél, Ravia hoz nekem egy token védelmi állásban. És akkor a kezembe keresek most egy Dark Contract with the Spam King-et. Aktiválom Slime képességét, összehozom Necro Slime-mal és tőkézem Flame King Engis. Aktiválom Slime képességét, kivonom a temetőből, ezért lehívom a pályára a DD Laminát, Engis ezért visszahozza a temetőből Necro Slime-ot. Ezért a fúzió idézés után jöhet egy kis Link idézés. Felhasználom 2 szörömet Link materiálként és Link idézem Abyss King Gilgamesh. Használom a képességét, fizetek 1000 életpontot és 2 szöröt a pakliból berakok a Pendulum Tóknába. És kirakom Abyss Ragnarokot és Lovelace-t. Jöjjön egy kis új idézés, a szinkroidézés. És szinkroidézem Gaskin Alexander. Mivel megidéztem a pályára egy DDD-t, ezért Ragnarok visszahozza Gengis a temetőből. Fizetek 1000 életpontot, ezért Alexander visszahozza Laminát a temetőből. Jó, akkor folytassuk még egy szinkroidézéssel. Felhasználom Alexandert és Laminát, és szinkroidézem Curse King Siegfriedet. Használom Necro Slime képességét, kivonom őt és Alexander, és fúzióidézem Flame High King Engis. Kidobom a temetőből Ragnarokot és megidézem a temetőből Laminát. Gengis a képességével visszahozza a temetőből Ragnarokot. Mivel eddig kimaradt, ezért következzen egy kis YYZ idézés. 2 szörnyemet overlay-ezem és lehívom a pályán Super Doom Dark Armageddon-t. Képességével az Extra Blackből mögé csatok egy DDD Pendulum szörnyet.
Mivel a pályalapod miatt a szentbestiákat nem célozhatom, ezért elpusztítom Révéátokát. Emiatt aktiválódik Siegfried képesség és törli a csapdalapodat. Emiatt a kezemből aktiválni tudom Dark Control Leader Spam King-et. Feláldozom a pályára a Gengis és a temetőből Ragnarokot, és lehívom a pályára a Félip Oblivion King Caesar Ragnarokot. Azt hiszem, itt van most mindenki, akkor támadjunk! El kell ismernem, valóban nem csak a szád volt nagy. És Ragnarokkal megtámadom Hamon. Támadok, emiatt feláldozom Laminát. Mögé rakom Rébiel, és emiatt 7200 lesz a támadása. Micsoda? És akkor most üsd le Hamon! Mivel nincsen semmilyen szörnyed, ezért minden szörnyel megtámadlak téged direktbe. Az az egy szerencsét, hogy használtam Pendulum Ragnarok képességét, ezért minden tégedért sebzés feleződött. Ezért most. Megfizetsz! Te jössz! Húzok! Akkor kezdésnek! Rajtja ki! Elpusztul minden lényet a térfére! Állj! Használom Siegfried képességét és megállom a varázslapodat! Aktiválom újra a Spirit Gates képességét! A képességével megidézek még egy Chaos Summoning Beastet, majd őt is beáldozom! És megidézem a második Réviát! Mivel újra van Szentbesti a térfelemen, a Fallen Paradise képessége miatt húzhatok 2 lapot! Réviel, támad meg Siegfriedet! A támadásnál aktiválom a kezemben lévő Chaos Summoning Beast Réviel képességét! Vagyis a pályán lévő Réviel támadópontja 4000-rel emelkedik, és minden lényedet megtámadhatja! Réviel, támad meg Siegfriedet! Mivel Siegfried elpusztult, ezért kapok 2000 életpontot. Ha! De szórakozz! Az nem lesz elég! De Réviel újra támadhat! Támad meg Super Doom King Dark Armageddon! Büszké! Rohadt árnyékszörny! Nem egy több embernek ártani! Ó, úgy érzem az egyik barát üdésért. Bézé! Te rohadék! Hagyd békén Bézét! Óbis! Mit műveltél? Ne drámázzunk, én nem Óbis vagyok, hanem Ármetin az árnyék világból. Csak most ezt a testet használom. Szóval jól sejtettem. Ezért nem értem el Óbist. Hagyd el a testét! Ne aggódj, elfogom. Csak előtte még le kell győznöm egy pár igazán erős párbajozót. És biztosíthatlak, jó úton haladok. Sajnálom, de itt és most véget ért a pályafutásod. És mégis hogyan szeretnél? Tudom rólad azt, hogy világéletedben Warrior paklit használtál. Az emberem küldött rólad képet, miközben párbajoztatok. Tudom, mivel van dolgom. Vagyis? Összegyúrtam Bence Galaxiás pakliát és Óbis Cyber Dragon pakliát. És azzal mégis mi a terved? Talán a régi paklia és a barátai lapjai majd észhez térítik Óbist. Csodát azért ne várj! De mehet a bármi. VR Duel! Akkor VR Duel! Tamás, te is hallottad, amit Bézével beszéltem? Igen, hallottam. Ez az új ányvezér valóban problémás lehet. Akkor győzd le a hósárkányokkal! Bence, legyőztél a legutolsó világbajnokságon. Most jelen áll szerint te vagy a világ legjobb játékosa. Mire célzol? Arra célzok, hogy ezt az új nagy ellenséget neked kell megállítanod. Darkness volt a neved sem, én legyőztem őt, tehát ez már a te feladatod. Szóval nekem kellene szembeszállnom vele, hogyha Bézé veszít? Te hogyan szoktál felkészülni az ilyen harcokra? Készülj a legjobb paklidba és adj bele mindent. Rendben. Akkor már tudom, melyik paklimat viszem. Rendben, Bence, én hiszek benned. Párbaj! Tudod mit? Kezd te! Akkor kezdem. Aktiválom a Reinforcement of the Army, és kikeresem vele Photon Vanisher. Mivel nincs szörny a pályámon, ezért speciálisan leívhatom Photon Thresher. Mivel van Photon szörny a térfelemen, ezért speciálisan leívhatom Photon Vanisher. Vanisher képességgel pedig kikeresem Bence Galaxiájszát. 2 szörnyemet overlayezem, és X-idézem Szállít Photon Blood Dragon.
Szállíts képességgel pedig speciálisan leidézhetem. Galaxy Ice Photon Dragon. Nem van a Dragonom. Aktiválom. Galaxy Expedition, aminek képességével speciálisan megnézek. Galaxy Soldier. Galaxy Soldier képességgel pedig kezembe veszek egy másik Galaxy Soldier. Akkor ideje Link idézni. Két sárkányomat felhasználom Link materiálként, és speciálisan megidézem. Tovább Dragon. Szótér képességével visszaveszem a Galaxy Eye-t a temetőből kezembe, fel is mutatom, és speciálisan megidézhetem Galaxy Brave-et, majd kivom a Photon Dragon a kezemből, és speciálisan megidézem Galaxy Soldier. Ha Bence és az én lakjaim eddig nem terítettek magadhoz, akkor majd a saját szörnyén meg fogják tenni helyettünk is. A két Soldieremet overlayezem, és X-idézem Cyber Dragon Novát, majd ezt is overlayezem, és speciálisan megnézem Cyber Dragon Infinite-et. Nálad vannak Obi Cyber Dragonjai. Nagy dolog, kit érdekel? És kijátszott még egy varázslapot. Galaxy Zero. Visszajön Galaxy Ice temetőből, majd overlayezem Brave-vel, és speciálisan megidézem Number 9-ben a Photon Lordot védelmi állásban. És sikeresen leírtam az összes szörnyünket. Velük majd megállítunk téged, és visszaszerezzük Óbist. Akkor most megmutatom, hogy játszik egy igazi játék. Kijátszom a Dark Ruler No More-t! Vagyis mindhárom szörnyet képessége renegálódik. Igaz, ebben a körben sebzést sem szenvedsz. Mi? Vagy pedig kijátszom az Allure of Darkness, aminek a képessége miatt húzok két lapot, majd pedig kivonom a Summoning Beast-et a kezemből. Megidézek egy Dark Beckoning Beast-et a kezemből, aminek a képességével keresek egy Sacred Beast Awakening csapdalapot a kezembe, majd pedig a második képességével megidézek egy Chaos Summoning Beast-et a kezemből. Elküldöm Summoning Beast-et a pályáról a temetőbe, így a pakliból megidézek Radiant, majd pedig a Chaos Summoning Beast-et eltávolítom temetőből, hogy a kezembe vegyek a pakliból egy Fallen Paradise nevű mezővarázslapot. Utána ki is játszom a Fallen Paradise nevű mezővarázslapomat, aminek a képességével már is húzok 2 lapot. És most Radiant képességével feláldozom Beckoning Beast-et a pályáról. Mivel a támadása 0 volt, támadó pontot nem kap, így viszont te sem tudod leütni. Kijátszom a kezemből a Seven Spirit Gate of Alnish nevű varázslatot, ami azt jelenti, hogy kikeresem a pakliból Shimmering Scraper Radiant. Belépek a csatafázisba. Támadok Radiant ellen, majd pedig aktiválom Shimmering Scraper képességét, vagyis megduplázom a támadó pontját és 3-szor támadhat. Radiant, támad nekik 3 szörnyét! Sajnos viszont a Dark Ruler Rumor miatt életpontsebződést nem szenvedtél. A köröm végén szetelek egy lapot. Na, lássuk, mit nem tudsz. Jövök. Aktiválom a Galaxy Trance-et. Állj! Cserélem a Sacred Beast of Awakening csapdalapomat. Vagyis, mivel egy szent bestia van a térfelemen, akárhányszor normál vagy speciális idézel egy lényt, annak a támadó pontját én megkapom az életpontjaimhoz. 2000 életpontért speciálisan megérzem Galaxiát és Night mindenben, Paglit. Haha! Aj, 4000 életpont! Köszönöm, nagyon jól esett! Milyen szemétlen. De nem baj. Muszáj X-idézem, hogy megállítsanak. 2 szörnyemet overlayezem, és speciálisan megidézem Number 9-en fotolom. Ó, újabb 2500 életpont! Idézz még, csak idézz! Majd ezt is overlayezem, és megidézem Full Armor Galaxy Dragon. Újabb 4000 életpont! Most komolyan ennyire béna vagy? Pályalapod miatt nem célzhatom meg a Sacred Beast-éget. Elpusztítom helyette azt az átkozó csapdalapodat. Pedig annyira jó volt. Full Armor overlayezem, és speciálisan megnézem Galaxy Eye Cyber Blade Dragon. Képességgel pedig leszedem a pályalapodat. És Galaxy Ice-ot is overlayezem, és speciálisan megnézem Dark Matter Dragon. Dark Matter Dragon, üssösse le ilyenre! Thanks. Ezért most csúnyán megfizetsz. Húzzak! A varázslatot
átható képességével megidézem a kezemből Summoning Beastet. Majd pedig megidézem a Beckoning Beastet is. Majd mind a kettőt felhasználom Link materiálként, hogy megidézzem Predator Verte Anacondát. Használom az Anaconda képességét. 2000 életpontért aktiválom a pakliból a Dimenzió Fúzió Distraction-t, amivel fúzió idézek a temetőben lévő Raviel, a kezemben lévő Úria és Hamon felhasználásával. Megidézem Armetil! Micsoda? Összeolvasztottad őket? Armetil! Esképp! Ahogy Óbist mondaná, ez a paklit sem ért semmit. Bézi, nem. Hogy lehetsz ennyire erős? Már csak a legerősebb párbajozó energiájára van szükség. És akkor feltehetem az igazi alapot világot. Hogy lehet? Ennyire erős? Hát látod? A szánalmas Óbist Bence Bézi kombó paklit sem ért semmit. Tamás majd meg fog állítani. Úgy, ahogy Darkness-t is. Micsoda? Tamás? Ő itt a legerősebb párbajozó? Ennek a világnak az őrzője? Nos, éppenséggel Tamás pihenőt tart. Meg amúgy is. Én vagyok a bajnok. Bence! Ha, hogy te? Te lennél a legerősebb párbajozó? Hát futószalagon jöttök elém! Hát nem is kell keresnem benneteket! De végül is mindegy! Miután téged legyőzlek, elég párbaj energiám lesz, hogy a valódi alakomban átjöjjek erre a világra! Nos, amíg én talpon vagyok, ez nem fog megtörténni. Bézi, köszönöm, hogy vigyáztál a galaxi paklira, de egy másik paklival fogom fölbedöngölni ezt az ányfajzatot. Ha, szóval van erősebb paklid a galaxi Ice-tán? Ne csigázz! Hadd győzzelek le téged is! Bence! Vigyázz vele! Hatalmas ereje van! A paklija meg legyőzhetetlen! Bézi, higgy bennem! Ez már az én küldetésem, meg fogom állítani! Rendben, akkor VR Duel! Pontosabban árnypárbaj! Megyünk az árnyék világba, és a lelkünk lesz a tét! Most megállítalak! Párbaj! Bence, végre! Mindenki annyira nagyra van veled! Most meglátjuk, hogy mit tudsz! Én kezdek! Mutasd meg, mit tudsz! Megidézem Dark Beckoning Beastet, vagyis a pakliból kikereshetek egy Fallen Paradise-t a kezembe. Hadd mutassam be neked a szent bestiákat. Feláldozom Beckoning Beastet, hogy megidézhessek a kezemből egy Summoning Beastet, majd pedig őt is feláldozom. Így a pakliból leívhatok egy Ravielt! Mivel Raviel a mezőn van, aktiválom a Fallen Paradise nevű varázslatot, amivel húzok is 2 lapot. Kivonom a temetőből a Summoning Beastet, aminek a képességével a pakliból kikeresek egy Úriát a kezembe. Majd pedig aktiválok egy varázslatot, Cerulean Skyfire. Utána lefordítok 2 folyamatos varázslapot. A Cerulean képességével mindhármat feláldozom, hogy megidézhessem a kezemből Hamont védelmi állásba. Már értem még összete a többieket. Kivonom a temetőből a most leküldött Whitefate és Black Awakening nevű lapjaimat, hogy a pakliból lefordíthassak 2 csapdalapot. Mutasd meg, mit tudsz! Te jössz! Akkor most megmutatom a paklim erejét. Crimson Rezonátor lejön speciálisan, majd kijátszom a rezonátorkód, és bejön a kezembe Red Rezonátor. Mivel van egy Field Tunnel a térfelemen, ezért megidézhetem Bindwindet. Őket összeszinkronozom Red Rising Dragon képességével pedig Crimson Rezonátor visszajön a temetőből. Mivel van egy Synchro Dark Dragonom térfélen, ezért Crimson Rezonátor hívhat 2 másik rezonátort a pakliból. Lehívom Creation Rezonátort és Synchro Rezonátort. Készülj jobb is, mert most lehívom a legújabb és leghatalmasabb szörnyemet. Triple Tuning, felhívom kilárom szörnyemet és megidézem Red Supernova Dragont. Mivel Synchro Rezonátort felhasználtam, ezért visszajöhet a kezembe. Megidézem normálban Red Rezonátort, és speciálisan lejöhet Neo Flame-ben Lady. Mivel szörnyet idéztél, Raviel is idéz egy tokent a mezőmre. Összeszinkronozom őket, lejön a második Red Rising Dragonom, a képességével visszajöhet Red Rezonátor. Mivel Red Rezonátor speciálisan jött vissza, így használom képességét, kiválasztok egy szörnyet a térfelemen, és támadópontját megkapom életpontnak.
Red Supernovát választom, 5000-et hílelődünk. Szóval ezért mondják, hogy nagyon jó vagy. Ez még nem minden, őket is összeszinkrozom és ide jön Starlight Red Dragon Archfiend. Ideje támadni. Red Nova Dragon, üss a hamon! Állj! Aktiválom a Guardian of Gold ellen nevű csapdámat, és megnézem védelmi állásba. Starlight, üss le a csapdalapját! De jössz. Én jövök. Húzok egy lapot. Majd további 2. A pályalapom miatt. Aktiválom Gold Lord képességét. Kidobom a kezembe egy csapdával együtt, hogy kijelölhesse megpusztításra Supernovát. Állj! Most megismert Supernova képességét. Aktiválom! Kivonom a játékból, és minden napon a pályán kivonódik. Kivonom a temetőből a most leküldött Red Splatter nevű csapdalapomat, hogy leszetelhessek a pakliból egy Guardian of Gold ellen nevű csapdát. A most lefordított csapdát el is küldöm a temetőbe, hogy visszaidézzem Golden Lordot a temetőből 3500-as támadóponttal. Most pedig jöjjön a finálé. Kiátszom a Dimenzió Fúzió Distraction! Vagyis a kezemből kivonom Rapier, Fúriát, majd pedig a temetőben lévő Hamon, és megidézem Armetil! A varázslapom képessége miatt Armetil megkapja azt a képességet, hogy ha harcol, nem sebződik. Eldritch, üss le Starlight! Armetil, támadj 10.000-rel direktbe! Egy sebzést az árnyék világban senki sem vér. Bármire is támadsz meg, én meg foglak állítani. Ne feledd, Armetil képessége, hogy nem pusztul el csatával. Illetve a varázslap adott neki még egy képessége. Vagyis, hogyha ő csatázik, nem sebződik. Akkor fejezzük be. Húzom. Fightwinget kivonom a temetőből, és Crimson Rezonátort kapok a kezembe, akit meg is idézek. Kijátszok egy rezonátort, így a kezembe veszek egy Red Rezonátort. Megidézem Red Rezonátor, speciálisan leírva Sprinter, összeszinkrózom őket Red Lightning Dragonnál, Red Rezonátor visszatér, és megszinkrózom őket Starlight-nál. Crimson képességét már tudod. Hívok pakliból 2 rezonátort. Chain és Synchro Rezonátor és Starlight-on összeszinkrózom Hot Red Dragon Archfiend Bénné! Mivel van level 8-nál magasabb Synchro szörnyem, így Creation Rezonátor speciálisan megidézhető. Aktiválom Bane képességét, elpusztítom Synchro Rezonátort, így a temetőből visszajön Starlight. Red Supernova Dragon visszatérne a köröm végén. De nem kell ahhoz, hogy legyőzzelek. Megidézem most a kedvenc szörnyem. Starlight-ra dupla tuning, és megidézem Red Nova Dragon! De nehogy azt hitt, hogy itt véget ért a szinkroidézés. Kivonom Red Risingot, visszajön megint 2 tuner, majd dupla tuning ismét, és megidézem Hot Red Dragon Archfiend Killing Clementit! Clementi képessége megállja az összes lapodat a pályán. Micsoda? Denegáltad Armetil képességét? Lehetetlen! Aktiválom a csatalapomat, Red Rain. A legmagasabb szintű szörnyeken kívül kivonódik minden, és így a level 12-es szörnyeinkre nem hagy semmilyen lap. Így kivonom a te Eldrickedet, így már sem a szörnyed, sem a temetőben levő lapod nem fogja megmenteni az életpontjaidat. Red Nova, Clementit, üssétek a Lehetetlen! Én nem akarok elpusztulni! Porradj el te szemét, árnyékszörny, és add vissza a testemet! Óbis! Magadhoz tértél! Te rohadt Armetil! Ez a paklit sem ért semmit! Fészé! Bence! Sikerült legyőznöd azt a rohadékot? Igen, nem volt egyszerű dolgom, de az új Red Dragon lapjaim segítettek. Ja, Óbis, tessék. Itt a Cyber Dragon decker. Köszönöm, Bézi. De most épp azon gondolkodom, hogy egy újfajta masinpaklit fogok építeni. Most, hogy az utolsó ányvezér is elpusztult, azt hiszem, végre nyugtunk lehet. Azért azt ne felejtjétek, hogy lassan kezdődik a 2020-21-es bajnokság. Meg kell védenem a címem. Ó, tényleg, el is felejtettem. Nekünk is készülni kellene.
Akkor találkozunk a bajnokságon. Egyébként Tamás mégis merre van? Nem tudom. Azt mondta, valami fontos elintézendő dolga van, és elhajtott. Kíváncsi vagyok, hogy mégis mit tervezhet. Igen, holnap indulok vissza. Még találkoznom kell egy régi barátommal. Én is téged. Szia! Lehel? Tamás, ez ám a meglepetés. Mit keresel itt? Lehel! Épp téged kerestelek. Egy szívességet szeretnék kérni. Ó, és mi lenne az? Pár napon belül kezdődik a Duel Monster Grand Tournament, és pár lapot kölcsön szeretnék kérni tőled. Nemrég értesültem róla én is, de én még nem nevezek rajta. Ki kell pihenjem az elmúlt évek kalandjai. Pont ezért, mivel te nem leszel ott, kölcsön szeretném kérni a Borrello dragonjaidat. Micsoda? Hát nem elég erős a paklid már így is. Még azokkal is fel akarod turbózni. Tudod, Bence már nagyon sokat fejlődött, és a régi hósárkány paklin már nem biztos, hogy nagy kihívás jelentene neki. Igazad lehet. Kettőnk paklijának kombója viszont legyőzhetetlennek hangzik. Szóval benne vagy? Egy feltétellel. Hadd találjam ki. Bizony. Ha le tudod győzni a paklim, szívesen odaadom a versenyre. Legyen. A gyakorlás sosem árt. Én is már nagyon régen párbajoztam. Jó lesz egy kicsit szinten tartanom magam. Akkor bekapcsolom a VR funkciót? Ha lehet egy kérésem, inkább a város szélén párbajozzunk, ahol nem zavarunk senkit. Nem vagyok ennek a VR funkciónak a híve. Hát legyen, de akkor keressünk egy jó helyet hozzá. Figyelj, van ez a gyerek, aki jár. De én ezt tényleg találom. Visszafogjam magam? Mennyire vagy berosdásodva? Ha jól emlékszem, az eddigi párbajaink során csak egy hajszálon függött a győzelmem. Ráadásul azóta új szintre lépett a pakli. Lássuk, a tanítvány le tudja-e végre győzni a mesterét. Akkor párbaj? Hát jó, akkor párbaj. Kezdte Tamás, utána megmutatom, mivel állsz szembe. Rendben Lehel, csak nehogy megbánt. Akkor kedvésnek. Felmutatom, a hósárkány, így leívhatom a kezemből, alternatív hósárkány. Majd kijátszom a trade-in, kidobom a hósárkányomat, és húzok 2 új lapot. Akkor folytassuk, egy kis szinkróidévéssel. Megidézem, Firestorm of Ancient, majd összeszinkrózom a másik szörnyemmel, leívom Blue Eyes Spirit Dragon. Köröm véget ért, így Firestorm of Ancient képessége aktiválódik. Stone lehozza a paklimból Deep of Blue Eyes, képességével pedig kapok egy Chaos Formot és egy Chaos Max Dragont a kezemből. Látom, sok új hósárkányod van. Bizony. Kíváncsi vagyok, hogy te paklid milyen újdonságokat tartogat. Akkor készül. Húzok! Akkor aktiválok nem egy, hanem 2 quick launchot, képességükkel pedig a pakliból speciálisan idézhetek 2 rocket sárkányt. Ebből az egyik a Rocket Racer, a másik a Silver Rocket Dragon lesz. Ezután kijátszok egy Gateway Dragont, amivel lehívok még egy Gateway Dragont. Silver Rocket Dragont linkidézem, és megidézem Striker Dragont. A képességével felhúzok egy Boot Sector Launchot, amit ki is játszok, de nem marad sokáig a pályán, ugyanis Rocket Racerrel elküldöm a temetőbe, hogy hívhassak helyette egy Rocket Synchron. Akkor készülj Tamás, mert eljött az idő. Történmutatót helyezek el. Megidézek Borrello Dragon! Wow! Borrello Dragon, mint a kisebb lett volna. Ez igen. Bizony, ez olyan a Borrellódoknak, mint az Ultimate Dragon, a hósárkányoknak. Még jobb lapjaid vannak, mint gondoltam. Borrello, támad meg Spirit Dragon! Állj! Aktiválom Spirit Dragon képességét, és leírom az eszönekből Azurájt! Azurájt képességével pedig a sárkányaim nem pusztulnak ebből a körben. Állj! Aktiválom Borrello képességét, visszahívja a védőbe Rocket Racert, és negálja a szörnyed effektjét. Ne tudod negálni a képességét? Megálja, és visszahoz egy Rocket Racert védőbe. Borrello, üsd mindkét szörnyét! Végül, lefordítok egy lapot hátra. Rendben, akkor ideje legyőzni a Borrello Dragonodat.
Próbálkozni mindig lehet, de se effektel, se csatával nem lehet elpusztítani. Kijátszom a Melody of the Awakening Dragon. Kidobom a kezemből polimerizációt, és a pakliból keresek egy hósárkány és egy alternatív hósárkány. Akkor gondolom tudod mi jön. Ismét felmutatom a hósárkányt, és a kezemből leívom a Blue Eyes Alternatív Dragon. Tehát megidézem alternatívot. Állj! Mielőtt bármibe is kezdenél, Bor ellen megállja a képességét, és visszahívja a temetőből Silver Rocket Dragon. Micsoda? A fő képességet is tudod törölni. És visszajön Silver Rocket Dragon védőbe. Nem baj, a hósárkány mégis felhasználom, ugyanis kidobom Trade-innel, és húzhatok 2 újabb lapot. Aktiválom a Chaos Form, kivonom a temetőből az alternatív hósárkányt, és lejön a Chaos Max Dragon. Majd a temetőből kivonom Deep of Blue Eyes képességével, alternatív hósárkány és Blue Eyes Chaos Max Dragon kap 1000 támadókon. Sajnálom Lehel, szerettem volna Fairmordon játszani és legyőzni Bor ellen Dragont, de mint tudod, Chaos Max Dragon átüti a védelmet és duplát sebez. Ha leütöm Silver Rocket Dragon, 9800 fog sebződni, és vége a párbajnak. Akkor próbáld meg megtámadni. Chaos Max Dragon, támad meg Silver Rocket Dragont, és fejezzük be a párbajt! Állj, aktiválom a csapdámat Staunch Defender. Kijelölöm Bor ellen Dragon, és mostantól csak őt támadhatod. Ha, szóval számítottál rá, mi? Nem baj. Életpontot akkor is veszítesz. Chaos Max, támad meg Bor ellendet! Támad meg Bor ellendet! Alternatív, támad támad! Ha, szépen megoldottam. Rendben, átadom a kört, te jöhetsz. Akkor én jövök. Húzok. A 2 égyes szintű szörnyemet. Összeszinkrózom és megidézem Borello Savage Dragon, és mögé csatolom Striker Dragon. Wow, még szinkro Borello Dragon is van. Van fúzió is, de most a legerősebb fúziós szörnyemre van szükségem. Aktiválom a Dragon's Mirror. Kivonok 3 Rocket Dragont és a 2 Gateway Dragon, hogy megidézzem a 5 Minute Dragon. FGD, támad meg Chaos Maxot. A támadásuk ugyanannyi. De mivel FGD nem pusztulhat el egy Dark Szörnyelteli csatában, hiába egyenlő a támadó erejük, az én szörnyem megmarad! Chaos Max, támadj vissza! Én megtettem mindent, Tamás. Most itt az ideje, hogy bebizonyíts nekem, hogy méltó vagy-e a Borello dragonjaimnak. Rendben lehet. Akkor lássuk, hogy a kártyák lelke velem van el. Kijátszom a Dark Horse, és elpusztul minden szörny a mezőn. És ne feledd, Bor ellen már nem tud több roketet kivonni a temetőből, így nem tudod megállni. Mivel Borello Savage Dragonról levonok egy számlálót, így megállom a képességét. Úgy néz ki, mégiscsak megállásra kényszerítettelek. Szép futás lehet, de akkor jöjjön a finálé. Kijátszom a Return of the Dragon Lordot, és visszahozok egy hósárkányt, majd megidézem Wildstorm of Legend-et, és ki is vonok, és lejön a kezemből Redance Darkest Metal Dragon. Az ő képességet pedig visszahozok még egy hósárkányt. Az utolsó lapon pedig a pályalap Fusion Gate. Ó, hát eljött az ideje a fúziós sárkányaidnak. De nem baj, ugyanis FGD erősebb, mint a végső hósárkányok, és Bor ellen Dragon se effektek által, se csatában nem tud elpusztítani. Mégis hogy akarsz így nyerni? Rendben lehet. Megmutatom neked is, hogy a támadókon nem minden. Akit leívok most fúziós szörny, legyőzi az összes sárkányodat. Úgyhogy 2 hósárkányt összeolvasztok, és leívom Twin Burst Dragon. Micsoda? De akkor bizony, ugyanis nem pusztul el csatában. Minden szörnyre támadhatja, akivel harcol, az kivonja a játékból, a kivonás viszont nem számít pusztításnak. mindig megtudsz neki. Rendben, megtámadom FGD-t! Te kivonódik a játékból. Majd megtámadja a Borello Savage Dragon, és kivonja azt is. Majd végül megtámadom Bor ellenet is. És kivonja a játékból. Alternatív forságrány, Rigány! Fejezzük be! Direkt támadás! Gratulálok, Tamás. Még mindig hihetetlenül jó párbajozó vagy. Ugyan már Lehel, hiszen te is az egyik legjobb párbajozóvá váltál, akivel valaha harcoltam. Most pedig, ahogy ígértem, kölcsönadom a Borello paklimat. Annak idején, amikor a kalandjaim elkezdődtek, a tőled kapott hósárkány volt a legfőbb fegyverem. Örülök, hogy most az én paklim téged szolgálhat. Köszönöm, Lehel. Ezzel a paklival az enyém még erősebbé válhat. De amint vége a versenynek, hozom őket vissza neked. Aztán akkor nyerd is meg a versenyt. Az Bencével beszéld meg.
Hát jó!